22-ben hazudtak róla, tehát nem arról szól, hogy azt mondták, hogy nem. Én ezt kikérem magamnak. Tényleg komolyan a napkeltében éreztem utoljára ilyet. Szijjártó Péter külügyminiszter Nagykörösi Lakossági Fórumán végre megállt és válaszolt azokra az újságírói kérdésekre, amelyek az elmúlt hetekben az orosz hacker támadással kapcsolatban felmerültek. Miért mondta a kormány azt, hogy sikertelen volt az a hacker támadás, amiben ugye admin szintű domainjelszavakat szereztek az oroszok, és a külügy számítógépéhez hozzáfértek? Azt nem tudom, hogy ön honnan veszi, hogy a hacker támadást elkövetők vajon milyen információkat szereztek meg, és milyen mélységig. Nem tudom, hogy önnek honnan vannak erre vonatkozó információi. Szabó Hedvig levelében azt szerepelt, hogy a címtár szolgáltatáshoz hozzáfértek, hogy egy Windows rendszernek a lelke lényegében, tehát ott bármit, ami a számítógépen megy, azt látják. És a Szabó Hedvig ezt a levelet kinek írta? Egy államtitkárnak. És önök a levelet, és önök ezt a levelet a levél írójától, vagy a levél címzetjétől kapták meg? Ezt a 444 szerezte meg. Aha, de ez egy bűncselekmény, mert ez egy bűncselekmény. Én nem tudom, hogy ez egy valós levéle, nem láttam, hogy mi van beleírva, és nem is különösebben érdekel. Én egy dolgot tudok önöknek mondani. Mi minden esetben, hogyha akár informatikai, akár bármilyen más eszközökkel, akármilyen rendszerünk ellen bárki támadást indított, akkor megtettük a szükséges lépéseket annak érdekében, hogy megvédjük magunkat, megvédjük a szuverenitásunkat, megvédjük az országot. A külügyminisztérium nem rendelkezik ehhez a szükséges kapacitásokkal. Mi egy külügyminisztérium vagyunk, tehát nyilvánvalóan nem informatikai rendszerek védelmével foglalkozunk. A magyar államnak vannak olyan intézményei, szervei, szervezetei, amelyeknek kifejezetten az a feladatuk, hogy mondjuk informatikai rendszereket védjenek, és ezek az intézmények minden esetben, én biztos vagyok benne, megteszik azokat a szükséges lépéseket, amelyek ahhoz szükségesek, hogy a lehető legjobban megvédjük magunkat. Ugye konkrét esetekről meg azért nehéz, vagy nem is tudunk beszélni, mert ki az, aki titkosszolgálati dolgokról a nyilvánosság előtt beszél. Lenne, akinek érdeke lenne, hogy beszéljünk róla, mert akkor mondjuk megtudna olyan dolgokat, amiket nem kellene. Ugye? És akkor mondjuk adott esetben léphetne velünk szembe, vagy sérthetni a szuverenitásunkat, vagy sérthetni. Gulyás Gergely elismerte, hogy egy ilyen hacker támadás történt? Hát nagyon sok beavatkozási kísérlet van az informatikai rendszereinkben, szerintem a külügyminisztériuméban is, ilyenkor mindig akiknek az a dolgok, azok jelzik azoknak, akik az a dolguk, hogy megvédjenek minket. Én magam szinte alig használok egyébként informatikai rendszereket, éppen ezért, hogy lehetőleg kevésbé legyek az ilyennek kitéve. És akkor mindig, aki ezért felelős, az szól annak, aki azért felelős, hogy megvédje azt a rendszert, vagy kijavítsa a hibáit, és ezek gondolom megtörténnek. Tehát én efelől nyugodt vagyok. Bizalmas információ 100%, hogy nem került ki orosz kézbe? Vagy pedig csak nem találtak erre még bizonyítékot, mert ugye Gulyás Gergely azt mondta, hogy nincs bizonyíték. Én úgy tudom, hogy olyan információ, ami a szuverenitásunkat, a működőképességünket veszélyeztette volna, az nem került idegen kezekbe, és igazából mindegy is, hogy mi került, vagy szóval abból a szempontból lényegtelen, hogy mi került ki, és most értsék jól, tehát az a kérdés, ne az legyen a címatudósításnak, hogy lényegtelen, hogy mi került ki, nem az egész mondatot értelmezzék úgy, ahogy mondom. Tehát engem semmilyen külpolitikai döntéshozatalban, sem Oroszországgal, sem bárki mással kapcsolatban semmilyen mértékben és módon nem befolyásol az, hogy bárki bármilyen módon támadást indít az informatikai rendszerünkkel szemben. Tehát abban egészen biztosak lehetnek, hogyha voltak ilyen támadások, azok semmilyen módon nem befolyásolják azt, hogy mi hogy döntünk, mit csinálunk, mert minket egy dolog érdekel, hogy mi a nemzeti érdek. És a nemzeti érdek alapján fogunk dönteni akkor is, hogyha betörnek a számítógépes rendszereinkbe, ha azt naponta megpróbálják, ha hetente megpróbálják, mindegy. De hogyha az oroszok hanem hozzáfértek ezekhez a rendszerekhez, és nem kérdés, hogy olyan hálózatokhoz, olyan szoftverekhez, olyan ügyiratkezelő rendszerekhez, amelyeken igenis nagyon, ha nem is minősített, de bizalmas és érzékeny adatok állampolgárokra, az országra, az ön minisztériumára vonatkozó adatok voltak, és innen tudjuk, abból a levélből, de az honnan tudja, hogy egyrészt nem láttam a levelet, nem tudom, hogy hiteles-e, másrészt meg még egyszer mondom, hogy nem fogok olyan
adott esetben... De hogyan? De hogyan? Megkérdezték a levél íróját, vagy a levél címzetjét, vagy hogyan? De ne arra mondja, hogyan. De hiába beszéltünk meg, uram, ez egy bűncselekmény. Igen, mert ez egy bűncselekmény. Magyarázza meg, ez egy bűncselekmény. Hát az, hogy ön olyan levélre hivatkozik, amit sem az írójától, sem a címzetjétől nem kaphatott meg, igaz? Igen. Tehát akkor az jogszerűen van az ön birtokában, vagy nem? Nem, mi nem. De kérdezem, tehát nem, ugye? Nem jogszerűen. Hát akkor, hogy lenne ez fontos kérdés? Már ne haragudjon, de tényleg. Nem a levelet kaptuk meg, hanem a levél tartalmát ismerjük. De mutogatott nekem egy levelet, uram. Hát ön mutogatott nekem egy levelet, amit egy titkosszolgálati államtitkárnak címeztek elvileg egy titkosszolgálattól. Hát ő mutogatott nekem egy levelet, az valahogy oda került. Nem tudom, hogy az hitelesen, nem tudom, hogy az tényleg az írta-e, aki meg annak, nem láttam, és nem is mondom, nem is érdekel, de ha az, akkor az egy bűncselekmény, már ne haragudjon, így is, úgy is. De nem ez a lényeg, azt sem akarnak. De orosz hackerektől kell félteni ezeket a leveleket, nem magyar újságíróktól. De az orosz meg minden hackerektől félteni kell, minden adatbázist és minden informatikai rendszert, ezért azokat meg kell védeni. Minden lehetséges intézkedést meg kell tenni annak érdekében, hogy ezek a rendszereink védve legyenek. És én biztos vagyok benne, mert a illetékes kollégák erről biztosítottak, hogy a magyar államnak azok az intézményei és szervezetei, akiknek az a dolguk, hogy megvédjék ezeket az informatikai rendszereket, mindent megtesznek annak érdekében, hogy meg legyenek védve. Pont. Miért szüntették meg a kibervédelmi központot, ami annyira hatékony volt, hogy vissza tudott támadni? A kibervédelmi központot bevonták a PM alá, és az állomány elhagyta ezt a kibervédelmi központot. Fogalmazzon. Ki szüntette meg? A kormány átszervezte, és megszűnt lényegében az a személyi állomány, ami korábban azt a kibervédelmet végezte. És azt most tőlem kérdezi. Kitől kérdezem, ön állít előttem. Az nagyon szuper, de agrárkérdéseket is feltett, nekem pont nem tudnék válaszolni. Hát értem, hogy én állok itt, mert megálltam önnek, mert nyilván megállok, mert nem akarom abba a helyzetbe hozni őket, hogy mindenhova el kelljen menniük, mert tisztelem önöket annyira, mert voltam szóvivő, és ha nem is a mikrofon újra az oldalán álltunk, ültünk, de voltunk kollégák, kvázi. Tehát ezt tudom önnek mondani, hogy mivel nem felelek sem az informatikai rendszerek védelméért, sem a titkosszolgálati tevékenységért, ezért én ennél konkrétabbat nem tudok önnek mondani. Hát vannak a kormánynak olyan intézményei, tisztségviselőik azért felelősek, hogy biztonságban legyenek az informatikai rendszereink. Ők azt mondták, hogy mindent megtesznek azok védelme érdekében. Legyünk-e föl nyugodtak? Én nyugodt vagyok. Én külügyi kérdésekre tudok önnek válaszolni. A külügyi kérdés. A kormány nem végezte el azt a feladatot, hogy megvédje ezt a rendszert. De uram, értem, hogy ön ezt mondja, de én azt mondom önnek, hogy amikor én megkérdezem azokat a kollégáimat a kormányban, akik azért felelősek, hogy az informatikai rendszereink biztonságban legyenek, ők azt mondják nekem, és én elhiszem nekik, hogy mindent megtettek annak érdekében, hogy biztonságban legyünk, és ne történhessen olyan támadás, amely magyar emberek biztonságát, szuverenitásunkat veszélyezteti. Ezt arról döntött, hogy azt a bizonyos tervet, ami a külügynek az informatikai rendszerét sokkal biztosabb. Valakit itt tapogatok közben, ne arra úgy félre ne értsd. Arról döntött, hogy az nem valósuljon meg? Szerintem senki nem döntött úgy, hogy ne valósuljanak meg olyan intézkedések, amelyek szükségesek ahhoz, hogy biztonságban legyen. Ez megvalósult? Micsoda? Ez a Mi? teljesen informatikai rendszer, a teljesen kompromittált informatikai rendszer helyettesítésére, ez a 32 milliárdos terv, ez megvalósult végül, vagy de nézze, én most még egyszer mondom, tehát én külügyi kérdésekről tudok önnek nyilatkozni. Külügyi kérdés. Igen, értem, nem külügyi kérdés. De nem, az én külügyi kérdésem. Csak erre válaszolok, és utána feltetik el jobb, most ne haragudjon. Tényleg komolyan a napkeltében éreztem utoljára ilyet, amikor ez az ösztűz, vagy hogy hívták azt a izét, amikor nem tudták kivárni a válaszokat. Nem baj, semmi baj. Tehát a régen volt, már elfelejtettük. Nem, mivel nem tudom, hogy konkrétan milyen tervről beszél, én azt tudom önnek mondani, és nem is értek ezekhez a dolgokhoz, azt tudom önnek mondani, hogy akik azért felelősek, hogy azok a tervek a lehető legjobb teljesítménnyel elkészüljenek, amelyek ahhoz szükségesek, hogy meg legyünk védve, ők azt mondták nekem, hogy ezek megvannak, és rendben vagyunk. Ezt mondták, én ezt tudom önnek mondani. Diplomácia számítógépes hálózatát át kéne alakítani, arról ő nem tudna? De biztos tudnék, de ilyen kéréssel még nem fordult hozzám, vagy nem volt ilyen az asztalomon, hogy a teljes diplomácia, teljes számítógépes, nem tudom milyen hálózatát alakítsuk át. Vannak folyamatosan intézkedések. Hát a minisztériumban is van közigazgatási államtitkár, van biztonsági főosztály, vannak ezzel foglalkozó kollégák, akiknek megmondom össze, amikor beszélnek egymással, meg beszélnek ilyen ügyekről, a második szónál veszítem el vagyis mondjam, a megértést, mert az SMS-en kívül nem sok mindenre vagyok képes, az informatikában meg nem is akarok. De azért vannak olyan kollégáim, azért vannak olyan emberek a kormányban, most 28-szor is el tudom mondani, akik azt mondták, hogy megtettek mindent annak érdekében, hogy meg legyünk védve, és ne kerülhessenek nyilvánosságra. A tervnek az elkészítését ön rendelte meg. De nem tudom, miről beszél, hogyha a KKM vezetése rendelte meg, akkor biztos okkal rendelte meg, és őszintén remélem, hogy végre is hajtották azok, akiknek ez volt a dolguk. Hát ezt tudom önnek mondani. Külügyi kérdés, amikor Csehországot
Csehországot, Lengyelországot és Szlovákiát vagy Ausztriát orosz hacker támadás éri, akkor ezt nyilvánosságra hozták és tiltakoztak az oroszoknál. Mi nem így tettünk, de ugye arról van szó, hogy a Magyar Kibervédelmi Központ még korábban a hollandokkal együtt létrehozott egy ilyen doktrinát, a felelősségteljes nyilvánosságra hozatalatot. Ez egy magyar dolog, mi mégsem ezt az iskolát követjük. Miért van ez? Mert mi nem szoktunk az informatikai rendszerekbe történő beavatkozásról, meg bármilyen titkosszolgálati akciókról a nyilvánosság előtt nyilatkozni, mert az abban a szempontból veszélyes, hogy akkor kaphatnak olyan információt egyesek, amiket rossz szándékkal fel tudnak használni. Tehát ha megfigyelték tőlem, nem hallottak semmilyen irányból érkező konkrét informatikai támadás kapcsán nyilatkozni, vagy tévedek? Ez a mi munkamódszerünk. Ezt önök nyilván negatívnak, mindenünket negatívnak, és tök mindegy, mert ha most nyilvánosságra hoznak, meg azt mondanák, hogy miért hozom nyilvánosságra, teljesen hozzászoktam azért ehhez 20 pár év alatt, hogy van rajta sapka, az baj, nincs rajta sapka, az a baj, de mi így dolgozunk, és önöknek ez nem tetszik, önök majd megint leírják, ez micsoda hülyeség, meg mennyire hozzáértetlenek vagyunk, meg oroszkémek, meg stb. Hát 22-ben hazudtak róla, tehát nem arról, hogy azt mondták, hogy nem. Én ezt kikérem magamnak. De tényleg, most komolyan, hát most megálltam önöknek, beszélek önökkel, tényleg próbálok türelemmel, tisztességgel, mindig tiszteletet mutattam önök iránt. Nincs mit, hát pencés diák voltam. Csak éppen kampányhazugságok. Igen, de ez egy direkt 36 cikk volt, ugye? Direkt 36 cikk volt, ugye? De hát olvassák végig. Hogy milyen állítások vannak. Amik dehonestálnak minket, hogy mi semmit nem tettünk, hogy mi elnéztük azt, hogy nyitott könyvnek használnak minket, stb. Az a cikk, az gyakorlatilag olyan színben állít be engem, meg minket, a kollégáimat, mint hogyha mi az orosz érdekek szánt szándékú kiszolgálói lennénk. És hogyha mi azt örömmel így néztük volna, hátradőlve, napozva a strandon, hogy de jó, hát itt például az oroszok minden adatunkat elvitték, nyugodtan vigyétek, tessék. De nem ezt. Ez dokumentumokból bizonyítják, hogy ezt de uram, nem mondjon ilyet, de ki? De ezt honnan tudja, hogy ő leírta? Mondom, hogy eljutott hozzám, rugózhatunk ezzel. De nem rugózhatunk, mert mégis mondom, ha ilyen levél eljutott önhöz, amit valóban egy titkosszolgálat vezetője írt a titkosszolgálat nem tudom, hogy igaz-e, mert nem tudom, mi van önnél, meg fogalmam sincs nála, ugye most komolyan ezt ne gondolja már tőlem. De nem foglalkozom vele, hát nem veszik észre. Hát nem foglalkozom vele, van dolgom, azért nem foglalkozom. Hogy a magyar embereket tájékoztassa arról, hogy amikor az orosz titkosszolgálatok megtámadják a külügyminisztériumot. De most már annyiszor elmagyaráztam, és nem jutunk ennél többre. Tehát szerintem, bocsánat, ne hadd válaszolj, nem, mert aztán szegények, jó, csak szegények. Jó, oké. Csak azt már látják, hogy ragaszkodok magukhoz, még beléjük is kapaszkodom. Tehát hogy nem fogunk tudni titkosszolgálati ügyekről ennél több információt elmondani. Kérdezzük. És szóval nézzék, de nem hiszem, hogy ők is többet fognak mondani, mert miért mondanák többet? Ez egy kormányzati, magatartás, vagy kormányzati politika, hogy titkosszolgálati akciókról, titkosszolgálati műveletekről nem mondunk többet. Na, hölgy, miután kiderült, behívta az orosz nagykövetet? De nem hívtam be, mint ahogy nem hívtam be más nagyköveteket sem, amikor adott esetben más irányból érhették mondjuk úgy kísérletek a bármelyik informatikai rend. De most de az a helyzet, hogy azok az intézmények, amik azért felelősek, hogy ilyeneket detektálnak, azok detektáltak más típusú behatolási kísérleteket is. És azokat dehogy beszélek, és azokat is soha, azokat a nagyköveteket sem hívtam be. Ezután se fogom. De azt gondolom. Igen. Mi a súlyosabb dolog, mint az, hogy... Nem tudom, milyen meg a sajtóban, és nem is érdekel. Hát hívott már be nagyköveteket. Na, hát mert az olyan oka volt nyilván. Na uraim, tényleg köszönöm szépen, de ugye ennyibe tudtam segíteni. Remélem, hogy csokolom, hogy találkoztunk. Köszönöm szépen. Akkor a belügyminisztériummal nagyobb sikerrel járunk valószínűleg. Azért erre nagy fogadás ne kössön. Jó, rendben. Azt javaslom. Viszont. Na, köszönöm. Jó, csát, hajrá. Viszontlátásra, hajrá, sziasztok!